Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, szeretettel köszöntelek a csatornámon. Ha még új vagy, tudnod kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy mi a kettő közt a különbség, érdemes rákeresni a csatornám videói között. Nagyon sok érdekes témában fogsz, főleg a nyulakkal kapcsolatban videót találni. Szeretném megköszönni mindenkinek, aki nézi a csatornámat, és úgy érzem, hogy kezdem elérni, valamilyen szinten kezd beérni a gyümölcse annak, amit 2007-ben elkezdtem. Ugyanis ha megnézitek, hogy mi is volt a csatornám célja elsődlegesen, vagy miért is kezdtem el nyulakkal foglalkozni, és miért csináltam meg az első honlapomat, miért népszerűsítettem, mert ugye általában az emberek elsősorban tartanak nyulat és kész, tehát nem beszélnek róla. Én viszont első perctől kezdve egy célkitűzés volt nekem, hogy mások felé is tudjam úgymond hirdetni, tudjam promoválni maga a nyúltenyésztés, nyúltartásnak az előnyeit, és maga a nyúlhús fogyasztást, hiszen az egy nagyon szuper dolog. És most érzem, hogy a kommentek alapján, mikor jönnek tőletek a pozitív kommentek, hogy egyre többen elkezdtek gondolkozni azon, hogy újra és újra fogtok nyulat tartani, aki eddig már tartott, sőt volt olyan is, aki azt írta, hogy bár még soha nem tartott, de kedvet kapott hozzá. Megtisztel a ti bizalmatok, és megtisztel az, hogy tudtok olyan dolgokat hallani a csatornámon, ami ugye mindenképpen leköti a figyelmeteket, és hasznosnak értékelitek, hiszen nekem elsődlegesen ez a célom. Tehát nem a szórakoztatás, nem a pihentetés, hanem inkább ellenkezőleg, hogy olyan dolgokról gondolkodjunk, vagy akár cselekedjünk is dolgokat, amelyek a mindennapi életünkbe segítséget jelentenek bármilyen formában. Ma eldöntöttem, hogy szeretnék újra egy ilyen népszerűsítő videót csinálni a nyúl tenyésztésnek, nyúlfogyasztásnak, a nyúlhús fogyasztásának. Ezért ez a videó lényegében most arról fog szólni, hogy tud minél egyszerűbben elkezdeni, milyen előnyei vannak ugye a nyúlhúsnak, mert ezt mindenképpen el szeretném mondani, illetve hogy tudjál szinte, ha magadnak szeretnél csak a családnak nyúlhúst tenni az asztalra, és ezt szeretnéd megoldani minél olcsóbban, akkor mi kell hozzá, és milyen befektetés, milyen nyúllal érdemes elkezdeni, mikor érdemes, hogyan érdemes, most erről fogok beszélni, úgyhogy mindenképpen érdemes végignézni ezt a pár percet. Először is nem tudom, hogy tudjátok-e, de Magyarországon állítják elő, világviszonylatban ebben a második helyezettek vagyunk, az egyik legértékesebb húsfélét, méghozzá világszínvonalú termékként. Nem tudom, lehet, hogy ez újdonság, de Kínában állítják elő a legtöbb nyulat, és Magyarországon világviszonylatban mi vagyunk a másodikok. Most ha egy Kínához nézzük Magyarországot, hát azért hatalmas nagy a különbség, ugye, és mégis másodikok vagyunk a sorban. Ez a húsfél, amiről beszélek, mivel fehérjedús, nagyon könnyen emészthető, sütve, fölve is piszkosul finom, és komoly B-vitamin forrás. Éppen ezért a világ egyik kedvence. Igen, az egész világé, kivéve Magyarországé. És hát miről is beszélek? Hát ugye a nyúlhúsról, amit már elárultam az első pár másodpercben. És az érdekesség, mikor utána néztem, hogy a rendszerváltásig kevés olyan portál volt, vagy porta volt Magyarországon, portál már én is játékokba gondolkodok, ha ne tartottak volna néhány nyulat, vagy egy komplett vágóállományt, és ne került volna minden héten az asztalra ez a hús különlegesség. Aztán történt ugye egy nagy változás, megszűntek a felvásárlói helyek, megjelentek a különböző hátráltató tényezők, amiben ugye valljuk be, de az elkényelmesedési folyamat is szerepet játszott, és odáig jutottunk el sajnos, hogy pont az a hús nem került szinte, vagy soha, vagy alig az asztalunkra, amivel mellesleg a félvilágot ellátjuk. Amelyik a legegészségesebb húsok egyike, és ez lenne a testünk számára is egy ideális hústermék, mert ez az emésztőrendszerünket is kíméli, védi, és az egészségünket is segít fenntartani. És közben mellette még finom is. Na most milyen előnyei vannak a nyúlhúsnak? Itt egy párat foglaltam csak össze a
teljesség igénye nélkül. Az első az, hogy nem allergizál. Tehát azok az emberek is nyugodtan ehetik, és biztonságosan fogyaszthatják, akik minden szárnyastól le vannak tiltva, és nem beszélve ugye mellett a vörös húsokról. Bármilyen betegségbe szenvedsz, hogy semmiféle hústerméket nem fogyaszthatsz, egy kivétel van, a nyúlhúst fogyaszthatod. A második dolog tele van B-vitaminnal. Színig van B-vitaminnal, és még nagyobb mennyiségben fehérjével. Tehát amikor pénzt adsz, akárha gyúró vagy, tehát testépítő vagy nem tudom, bármilyen sporttal foglalkozó és nagy fehérje bevitelre van szükség, hát a nyúlhúsból megkapod. Kilónként 20%-nyi a fehérje tartalma a nyúlhúsnak. Tehát rettentő magas. Úgyhogy avval be tudnád rendszeresen pótolni a fehérjégényedet. A harmadik, hogy a vastartalma, tehát maga a nyúlhúsnak a vörös húsokéval vetekszik. Tehát rengeteg vasat viszel be a szervezetedbe, miközben nyúlhúst fogyasztol. A negyedik, hogy a nyúlhús maga, tehát nyúlhúsban magas a B3, a B12 vitamin, a foszfor, a kálium és a szelén tartalom. Alacsony a nátrium tartalma, éppen ezért bármilyen diétának a kiegészítője lehet. És kifejezetten segít érrendszeri betegségekben élők állapotának a fenntartásában, tehát reggeltől estig majd, hogy nem fogyasztani lehet, különböző más termékek mellett még például. Azon kívül, hogy vasban gazdag, ugye a gyerekeknek ez mindenképpen jót tesz, tehát mindenképpen javasoljuk gyerekkorba rászoktatni a gyerekeket a nyúlhúsra, és ugye a kismamáknak is jól jöhet. Sőt, úgy igazából, amikor a szoptatós gyerek áttér elsődlegesen a szilárd táplálékra, mi nálunk, minden orvos, hiszen így ugye szlávok között lakunk, tehát Ukrajnában ezek szláv népek, a nyúlhúsfogyasztásnak különleges kultúrája van. És éppen ezért az orvosok is, és azért az ukrán orvosok elég komoly orvosok, hiszitek vagy sem, tehát például ha utána néztek a kijevi orvosaink, docensek, ezek világszínvonalú orvosok minden szinten, tehát felkészültségben, tudásban, kifejezetten nyúlhúst ajánlanak első bevitelre a pici babáknak, hogy a legtökéletesebb, semmi baja nem lesz tőle, és ezzel kezdheti meg a szilárd tápláléknak a bevitelét. Úgyhogy, és ugye ha van nyúlhúsunk otthon, akkor egy csomó mentesülés jelenthet az ipari húsféleségektől, gazdaságos az előállítása, erről is fogok beszélni, ugye, hogy ígértem, és egy mindennapi alternatíva lehet még azoknak az életében is, akik nem rendelkeznek esetleg olyan anyagi lehetőségekkel, hogy megvásárolják a jó minőségű terméket, de azzal sem, hogy esetleg sok pénzt áldozzanak arra, hogy ne talántán jó minőségű húsokat tudjanak napi szinten megkajázni. Na most egyrészt ugye piszkosul is finom, ez nem kérdés. Én tudok egy pár tippet adni, hogy mibe is lehet, mit lehet a nyúlhúsból csinálni, amiket mindet végig próbáltam már. De most először is pár lépésben szeretném neked elmagyarázni azt, hogy hogyan kezd el, hogyha nyúllal szeretnél foglalkozni, mikor kezd el, és hogyan kezd el azt, és milyen nyúllal kezd el, hogyha olcsón szeretnél legalábbis évente 6 hónapon belül, 6-8 hónapon belül megfelelő nyúlhús mennyiséget magadnak előállítani. Hiszen ugye, ha felneveljük ezeket az egyedeket, most már a modern technikának köszönhetően, berakható a fagyóba, és így igazából egész évben a rendelkezésünkre áll, ugyanúgy a disznó, vagy a bárány, vagy a csirke, vagy bármi más. Tehát elsődlegesen azt kell figyelembe venned, hogyha van egy 4 tagú családod, tegyük fel átlagosan 3, 4 vagy 5 tagú családról beszélünk, 3 anyanyúra van hozzá szükséged, és 1 baknyúra. Soha ne spórolj a baknyulon, tökéletes baknak és tökéletes nőstényeknek kell lenni, tehát mindenképpen cél, hogy keresd meg akár a Facebookon, akár máshol, bárhol azt a tenyésztőt, akinél el tudsz menni haza, meg tudod nézni az állományát, mivel a videóimból látod, hogy minimum milyennek kell lenni egy tenyésztésnek, minimum, tehát ettől csak jobb tenyészeteket kell, hogy találjál, mert én nem tartom magamat olyan csúcs tenyésztőnek, és vannak sokkal jobb tenyésztők nálam, de legalább látod, hogy mit kell nézni egy tenyésztőnél a videók alapján, és ha azt látod nála, akkor vegyél tőle nyulat.
és nyugodtan vásárolj tőle, tehát itt 3 nyúlra gondoltam elsődlegesen, ami megfelelhet a te elvárásaidnak. Az első mindenek fölött, hogyha teljesen táp ellenes vagy, akkor mindenképpen ami számomra bevált, ez a burgundi vörös és az új-zélandi vörös nyúl. A második a sorba, hogyha nem gond a táp, még ha nem is sokba, de egy kicsi tápot nem félsz nekik adni, akkor természetesen a pannonfehér, és a harmadik a sorba a kaliforniai nyúl. Nem akarok ezekről a nyulakról sok mindent beszélni, de a lényeg, hogy mind a 3 fajta nyulat, de legfőképpen a burgundi és az új-zélandi vörös nyulat tökéletesen felnevelheted tiszta zöldön, és egy nagyon kevés, tehát napi nyulakra számítva, mondjuk 1 nyúlra számítva 1 deci terményen. Ha ennyit fogsz neki adni, nagyon lassan, de biztosan 6 hónapos koráig eléri a vágósúlyt, és garantáltan hűtőbe fog kerülni. Miért is javaslom a burgundi és az új-zélandi vöröset? Én csak a vörösről fogok beszélni, most mind a kettőt értheted alatta. Nem sok közöttük a különbség, bár van, de mind a kettő ideális nyúltartásra. Bár nem szeretném a poénokat lelőni, hiszen a burgundiról és az új-zélandi vörösről szeretnék majd egy külön videót is csinálni, de ők nekik pont ez a lényege, hogy ez a fajta nyúl tökéletesen megelégszik bármivel, amit neki elébe raksz. Tehát ha fűvel fogod reggeltől estig etetni, meg egy kis szénával, meg esetleg ami vannak különböző gyümölcsök, zöldségeket a kertedbe, és lassan szoktatod hozzá, hogy garantáltan legkésőbb 6 hónapos korára el fogja érni azt a vágósúlyt, hogy amikor levágod egy 4 kilós nyúlba, legalább 2,5 kiló tiszta húst fogsz találni. Aránylag elég jó fial, ha jó tenyészetből hozod, akkor átlagosan 7-8 utódot mindig fial, tehát ha tételezzük fel, veszel 3 darab anyanyulat, mondjuk most van március 12-e, ezt 20-áig megveszed, ezek már ivarérettek legyenek természetesen, mind a 3-at 20-án bepároztatod a bakkal, mondjuk 2-t 20-án, a 3-at 21-én, mert ugye 2-től többet nem javasolt, én legalábbis nem javaslok pároztatni a bakkal egy nap, és az egyik 2 között is legyen legalább 6-10 óra különbség a 2 pároztatás között, akkor ha minden jól megy, Isten is úgy akarja, akkor április 20-ára neked meg lesz az első 3 alom kisnyúl, legkésőbb 21-ére. Ott ha a 7-esével számolunk, az 21 darab kisnyúl. Ha úgy folytatod tovább, hogy én itt a videóban tanácsolom, tehát 1 hónap múlva, tehát most van március 20-án pároztattad, április 20-án lefialt, május 20-án bepároztatod újra, még pont nyára, tehát fűszezon közepére újra lesz a második alom, másodszor 21 darab kisnyulad, tehát 21 meg 21 42, ha döglik is meg belőle, maradjon 35 darab. Maradjon 30 darab. De az a 30 darab a 2 eresztésből az éjjel-nappal, mivel az egész tavasztól késő őszig a füneked rendelkezésedre áll, tudod őket fűvel etetni. Fűvel, lucernával, rétiszénával, rétifűvel, ha van kis kaszagépet, kaszálhatsz neki, fonnyaszhatsz neki, tehát biztos, hogy be tudod szerezni. És azt a kis terményt is mellé garantáltan. És ami fontos, hogy amikor ezt a 30 darabot levágod, és ezt a 3 anyát, ha jól fialtak, akkor meghagyod következő évre, tehát csak szépen napi szinten tartani fogod, és csak szénát, télen készítesz be neki egy kis szénát, akkor lényegében az a 30 nyúl szorozva 2,5 kilójával 75 kg tiszta húst fog neked eredményezni. 75 kg tiszta hús minimum. Hogyha te ezt külön választod, külön a combokat, az elsőt, külön a hátsót, külön a gerincet, külön a bordát, külön a nyakat, tehát külön levesnek való, külön akármire való, akkor garantáltan minden héten, 1 éven keresztül a következő években rá fog kerülni a nyúlhús a te asztalodra, és azt a finomságot fogod te is enni, amit én. És itt csak 3 anyáról beszéltem, meg egy bakról. Tehát ezeknek a költsége nem magas, és nem a legszaporabb nyulakat vetted meg. Ha ugyanezt pannonnal fogod véghez vinni, akkor garantáltan itt a 2 eresztésnél nem 30 nyulad lesz, hanem legalább 50-60,
és értelemszerűen a 75 kg nyúlhúsod is 150 kg lesz minimum. És ugye nem beszélve arról, hogy a pannont ősszel is tudod pároztatni, csak már ugye lassan addigra már csak szénát tudsz neki adni, hogyha gyűjtöttél. De nem is ez a lényeg. Most képzeld el, csak gondolkozz, képzeld el. Alig ölsz bele időt, de szabad idődből ölsz bele mondjuk, ha van otthon kiskorú gyereked, megtanítod az állattartásra, megtanítod arra, hogy kell az állatokkal bánni, megtanítod, hogy a felelősségtudatra, hogy egy állatot etetni, itatni kell, gondoskodni kell róla, együtt fogjátok ezt a ketreceket pucolni, vagy a ketreceket építeni, ebbe a rohanó világba kell-e több, amit adsz a gyermekednek. Együtt vagy vele. Nem a telefonját nyomja, nem a Facebookot, Instagramot, TikTokon a hülyeségeket csinálja, hanem nyulakkal foglalkozik, élő állatokkal. Ez már egy érték, és te veled együtt csinálja. Az édesanyjával együtt csinálja, az édesapjával együtt csinálja. Egy hatalmas értéket adsz a kezébe, és hatalmas élményt. Tehát egyrészt egy nagyon finomakat fogtok enni, másrészt lesznek élmények az életetekben a nyúltartás miatt, és ugye egy cukiság, mert az garantáltan cukiság, és a harmadik nagyon egészséges kajákat fogsz enni. Na most mit lehet még így pár mondatba finomságokat készíteni a nyúlból, mert sok ember beüti az interneten nyúl, nem is gondolkozik el rajta. Mi az, amit én eddig elkészítettem? Az egyik a nyúlkolbász. Ez volt az elsődleges vágyam, amikor megkezdtem a nyúltartást, és nem is kell sok nyúl hozzá, 3-4 darab öreg nyúlból már, mert minél nagyobb legyen a nyúl, tudsz csinálni egy ilyen 10-15 kilónyi nyúlkolbászt. Bőségesen. Mi kell hozzá? Levágtad, kicsontoztad, én úgy szoktam kicsontozni, hogy még a csonton is hagyok annyi húst, hogy abból még egy jó kis gulyásleves még nyugodtan kiföl. És ilyen gulyásleves fog kifőni belőle. Kell hozzá egy kis szalonna, ugye, ami bárhol beszerezhető, főleg, hogyha valahol van lehetőség minél frissebb szalonnát vásárolni. Fűszerek, hagyományos fűszerek, disznóbél. Otthon betöltötted, otthon kifüstölted, vagy ha van barátodnak füstölője, rátette a füstre, kifüstölte, de ha nem akarod a gyomrodat bántani a füstölés miatt, hanem egyszerűen csak betöltötted, bevákumoztad 4 darabonként, én így szoktam csinálni, rögtön natúrba vettem egy normális vákumozógépet, tehát nem az ilyen 1500 forintosat, mert az olyan, hogy mintha kidobtál volna 1500 forintot a vakvilágba. Szánjál rá legalább 20-30 ezer forintot, vagy attól többet, vegye egy normális vákumozógépet vákumzacskóval, és szépen ilyen kis 20 centis darabokba megcsináltam, bevákumoztam, beraktam a fagyóba, bármikor reggelire kívánok, vagy ebédre, vagy vacsorára kivettem, rögtön teszem sütni, vagy grillezni, természetesen, amit sütni akarnék, oda magasabb zsírtartalmat teszek bele, mert ugye sütés közben kisül. Ilyen finom kaja nem terheli a gyomrot semmilyen formában, vendégvárónak is, hogyha hirtelen betoppan egy vendég, nagyszerű, még akkor is, hogy a nyúl az nagyon jó a vendégvárónak, mert hogyha kiszaladsz a karámba, vagy a ketrechez, levágtál, nyakon vágtál egy nyulat, lenyúztad, 10 perc múlva már fölhet egy jó kis paradicsomos nyúl, ami megint csak szinte isteni kajának felel, meg egy pörköltnek, vagy bárminek elkészíted. Nagyon sokféle recept van. Tehát először is a kolbász, ami egy ideális. Másik dolog, hogy szintén a combokat, mi a hátsó combokat mi nem szeretjük a parássága miatt, mindig kiszoktam belőle kanyarintani a hátsó comboknak így a belsejét, és ketté vágom még a hátsó combot is, hogy minél kevesebb hús legyen rajta, annál jobban beveszi a fűszereket, meg a különböző ízesítőket, és ami kikanyarintott húst, főleg német óriásnál ugye kijönnek ilyen kikanyarintott húsok is, én azt szépen összegyűjtöm, és ledaráljuk a feleségemmel, ugye darálom. És ezt a darált húst ugyanúgy szépen levákumozzuk, és így zacskókba, félkilós kiszerelésbe betesszük a fagyóba. Na most bármikor egy töltött káposztába, egy pelmenyibe, persze keverjük a húsokat, tehát teszünk hozzá disznót is, de ott van az a tökéletes hús, ami ugye, amiről beszéltem, tele vitaminnal, tele egy csomó mindennel, csomó plusz jóval, ott van az étrendemben. Harmadik dolog, hogy fiatal nyúlból, főleg a bordás részéből olyan húsleves lehet főzni,
hogy a tyúkhúsleves elbújhat mellette. Tehát szószoros értelmében elbújhat mellette. Nagyon finom, zamatos leves, ugyanúgy szépen kell megfőzni zöldségekkel. Ezt a nyúl nyakat, nyúl bordát, nyúl farok részeket kell belehelyezni. Nagyon finom kaja. Nem beszélve a nyúl belsőségekről, ugye a vese, a máj, az egy különlegesség, tehát olyan különlegesség, mint például a libamáj, vagy még talán attól is csodálatosabb a nyúlmáj. Mi ezt lecsónak szoktuk elkészíteni, általában összegyűjtünk, egy lecsóra valóként tesszük el, tehát mondjuk belekerül 3 nyúlnak a mája, 3 nyúlnak a belsőségei, és a feleségem hagymás lecsóval elkészítve bele süti, bele főzi, most ne kérdezzétek a pontos receptet, ezt megcsinálja. Tehát megint csak egy magnifique étel. Amit kipróbáltam, itt korábban kérdezgettétek, pontosabban még én szó szerint nem készítettem el, de már ettem, egy különleges füstölési eljárással készült füstölt nyulat. Ennek a lényege a füstölt nyúlnak, hogy olyan zamatos lesz ezzel az eljárással, hogy szinte nem fog kiszáradni egyáltalán a hús, valamilyen szinten meg fog fölni, mint egy nagyipari helyen, vashordóra van hozzá szükség, egy vashordóra, be kell a nyulat legalább 3 napra, 2-3 napra ilyen vadászpálcba pácolni, tehát legyen benne fokhagyma, koriander, megyfának az ága, ami szintén egy finom ízt ad neki, és még sorolhatnám só, de a pontos receptet inkább a feleségem tudná megmondani, nincs most előttem. De lényeg az, hogy ebbe 3 napig áll, azonnal lecsepegtetni, tehát nem kell rá most 12 órát csepegtetni, mert rögtön megbüdösödik, még ha hideg is van. Kivetted a pácból, csepeg, megtörölgetted, ilyen, amivel beszokták tillal tekerni a sebeket. Nem tudom, tinátok, hogy mondják, lehet venni nálunk ilyen nagy méretekbe, avval a nyulat 2 oldalról, majd tudok képeket küldeni, meg fogok is képeket feltenni, be kell a nyulat burkolni, így kell, mintha nyásra tennéd, mikor a disznót is sütöd, és úgy kell felakasztani a füstölőbe, a különleges hordó füstölőbe, és maga a vashordónak úgy kell, hogy kapja a tüzet, meg a füstöt, hogy egy legalább 5 méterre tőle legyen, föld alatt menjen a füst, és úgy menjen bele a vashordóba. Lényeg az, és ez teljesen legyen lezárva, hogy ne tudjon a füst szinte kifele menni belőle. Ez van egy különleges hatás jön létre, úgy felmelegszik ez a vashordó a hideg füst miatt is, hogy az hiába hideg füst megy el 5 méter alatt ugye lehűl a föld alatt, mégis felmelegíti ezt a vashordót, és szinte egyszerre főzi meg. Van ennek egy neve is ennek az eljárásnak, én nem tudom, nem néztem utána, de egyszerre főzi és füstöli a nyulat úgy, hogy tehát hőhatás alatt, hogy semmilyen tűz őt nem éri, és aztán szinte omlik le az a füstölt, nagyon finom hús a nyúlról, és itt is érdemes legalább ilyen 4-6 hónapos, 8 hónapos nyulakat kifüstöl, amikor már van szépen húsok, az be kell vagdosni, fokhagymában a bevagdosott helyeket megtenni. Tehát ezek mind olyan csodálatos dolgok, gyerekek, hogy az éttermekbe 10 000-eket, 100 000-eket fizetnek érte, hogy ilyeneket tegyenek emberek. És képzeld el, te otthon simán saját magad el tudod készíteni. És a magyar ember, valljuk be, de szeret enni. És bár rajtam se látszik, de én is szeretek. úgyhogy éppen ezért bármikor tudok ilyen tanácsokat adni nektek, hogyha van rá igény, írjatok rám, vagy fogok külön majd készíteni akár mindegyikről, ha lesz rá igény, meg érdeklődés, akkor egy-egy ilyen főzőműsort élőbe, ahol el fogom készíteni a kedvenc nyulas recepteimet, és higgyétek el, nagyon megéri. De hogyha tényleg nem sok pénzed van, és mégis szeretnél egy királyi eledelt tenni az asztalra, és fontos számodra a gyerekeidnek is a jövője, vagy a saját egészséged, akkor kezdj el minél hamarabb nyúlhúst enni, vagy ha van lehetőséged rá, akkor nyulat tartani. Megint belementem egy 24 perces videóba, nagyon sajnálom, de én úgy gondolom elmondtam annyi információt, amivel mindenképpen szeretném, hogy te is, ha nézed ezt a videót, akkor összefusson a nyál a szádba, elkezdj ezen gondolkozni, ezen a reális igazságokon,
és azon kezdj el gondolkozni, hogy még kidobott szekrénybe ből is csináljak most egy nyúlkececet. És hol is láttam én legutoljára nyulat eladót, ami a közelemben van, jó tenyésztő, és holnap már, vagy legkésőbb március 20-án be is állítom az első 3 anyát, és nekem is lesz otthon nyúlhúsam. Hát én sok sikert és szerencsét kívánok hozzá, és ugye a tartáshoz mindent megtalálsz, minden tanácsot az oldalamon, amit nagyon szívesen megosztok, és észrevettétek, privátban is nagyon szívesen válaszolok, hogyha van időm rá, úgyhogy hajrá, minél több nyulat tartsatok, minél több nyulat egyetek, ne csak nyúl tartó nagyhatalom legyünk, nyúl exportáló nagyhatalom, mint Magyarországon, a világ másodikja, hanem azt az éves 10 kilós nyúlhúsfogyasztást, ami átlagosan most a világban van, és mi magyarok kullogunk a leges legvégén a sornak, akkor legalább a feléig tornázzuk fel. Sok sikert kívánok hozzá, köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!